Azzal megyünk most Észak-Manhattanbe. Közbe várjuk, mert még ez a lift, ez nagyon egy fránya dolog. Mire leér a 44-re, meg a tökön, meg mindenki a szállodánk. Oh. Kevin szállodáját megtekintettük kívülről, mert belül már zárva van karácsonyra tekintettel. De most itt van a következő attrakció. Itt van a fő bejárata a kis parknak, a Central Parknak. Egy olyan, ez már az igazi New York-i illat. Lószar, fű és a húj. Nem tudom másképp mondani. Ez valami isteni, de imádom. Hát gyerekek, ide kell jönni ezt megszagolni. Fantasztikus. Egyik álmom az volt, hogy egyszer a Central Parkban kiüljek egy ilyen nagy kőre. Gondoltam, hogy melegebb lesz, mint most. Na hát, tűrhető. Jó időnk van. És fantasztikus, de az ember kifekszik. A város kellős közepén dübörög 10-20 millió ember körülötted, és itt ez a kis nyugalom szigete ahhoz képest, hogy ami kint van a kerítésen kívül. És akkor nézzetek körül, hát ezek a házak, ezek a teljesen nem is értem, hogy tudnak megállni, mert ezek már az abszurd, főleg ez a baloldali, hát annak már nincs olyan, mintha nem lenne oldala. Na mindegy. Lapozzatok ti is, mert kell a D-vitamin. Nem tudunk eltévedni, olyan ügyesek vagyunk New Yorkban, nem tudunk eltévedni. Na menjünk, mindenki megáll, mert most átmegyünk. Ajaj, azért most már van tömeg.
Ott van, most látszik. Őrült a 80-as években, olyan tömeg van. A könyvtár kerek. Itt játszódik egy-két film, vagy nem? Biztos, itt is játszódik. Hát a... Nem, ez a könyvtár. Azt mondja. Kérem tisztelettel, hát itt vagyunk, megérkeztünk. Azt azért nem gondoltam, hogy itt fogok állni egyszer. Hát gondoltam rá, csak nem gondoltam, hogy ez teljesül. Tehát ez valami fantasztikus érzés. Na, ezt nem szoktuk látni az élőképbe. Hát itt van nyüzsés, most nincs is olyan nagy embertömeg, tehát nagyon laza. Fogalmam nincs, hogy hány óra le, milyen nap van. Azt tudom, hogy hol vagyok, a többi nem számít. És ott még azt megmutatom, hogy ott már a 25-ös ki van írva, és elindult a gömb fölfelé, hogy december 31-ig fölérjen a csúcsára. Kijött a golyó, figyelj, a földgolyó. A mikrofont nem hoztam, majd kiabálok! Kedves vendégeim és társaim, akik itt vagytok a Times Square-en, mindenkit üdvözlök! Tudjátok, mi következik ezután? Most még egy színházi előadás, de csak holnap este. Az egyik legikonikusabb pontra érkeztünk New Yorkban. Itt találkozunk az óra alatt. Itt találunk. Ez nagyon sok városban, ez egy szép mondás. Pécset mondjuk a ló alatt, a ló farka alatt, de ez egy nagyon-nagyon-nagyon monumentális épület, ugyanis ez a központi pályaudvar. Még meg kell keresnünk, hogy tulajdonképpen honnan mennek a vonatok. Na, elindultunk és de ott egy vonat. Nem, ez a vonatállomás. És ide most lemegyünk egy szinten lejjebb, már nem tudom hányadik szinten lejjebb mentünk, és itt vannak lent a peronok. És ez a New York-i központi pályaudvar. Tessék parancsolni, és ott van egy ekte eredeti New York-i vonat. Itt meg jön a másik. És itt a vége. Itt a vége, fuss el véne. Ott vannak lent a vonatok, most már megnéztük, elintéztük a mosdókérdést, és most menjünk, nézzünk valami ebédre valót. Itt van egy hatalmas csarnok, ahol minden
sarkon van egy valamilyen fajta étteremszerűség, ahol lehet étkezni. Válasszunk valamilyen. Na, a harmadik napra rájöttem, kiderült, hogy hogyan működik a kóla dolog. A diétás az ihatatlan szar, mert ez Pepsi. Ezért találtam. Úgyhogy most van rendes Coca-Colás lightos kólám, ami kurva finom. És végre sikerült megszereznem, ami nem egyszerű New Yorkban, a hihetetlenség, a hotdogot. Ott van bent. Hát nem volt egyszerű New Yorkba szerezni. Csak itt találtam a központi pályaudvaron. Hát meg kell mondanom, ez aztán nem a gasztronómia csúcsa, de azért most már meg finom. Ízre finom. Az utastársam vett egy Halloween-es tökös sört. A sörnek söríze van. Nem lesz a kedvencem, de sütőtököt nem érzek. Ez jellemző erre a városra, hogy itt senki nem normális. Következő álom valósult meg, így metrózunk New Yorkba. Mindjárt megnézzük, így néz ki belőle a metró. Az meg csúszik az ülés, mint a rossz. És most megállunk. Nem minden állomáson áll meg, be van osztva, hogy melyik. Ugyanazon a simpáron megy. Csak vonal. Csak megmagyarázom valahogy. És nem áll meg. Igen, Times Square-en vagyunk. Itt a metró bejárat, lejárat, följöttünk, és akkor most nézhetjük igazából milyen is. Nem számít, hogy piros a lámpa, de azért mindenki járt meg, faszán. Na mi van? Nem vagytok New Yorkiak? Szerintem igen. Igen. Hú, ezt nézd meg, ezt a szélet. Az nem az. Az nem az orony. Ez evidens. Hát... Ezt hogy gondoltátok, hogy nem? Ott a dátum, 1921. Ott a színpadot állnak emberek, kicsit ott valami. Ez tudod mi? Ez krumpli, ez sült krumpli. Igen. Behalsz.
Amúgy pont szembe egyben. Belső részére kéne, és akkor nem tud kidőlni. Az egyik ott van. Nem adja ki, nem jó. Ja, akkor csak a külső tehát. Akkor neki mitől áll meg, kitámaszták egymást? Empire State Building. Sorry, I can't ride with you the rest of the way up, but this is one I can. Oh, I forgot to give you a hug. Hát persze. Megyünk fölfelé. Alright, they're coming up to the 80th floor. You're headed to the top of the Empire State Building right here in the heart of New York City. Az nem tudom mi. Azok a repülők lejjebb mennek, mint mi. Azok, hogy remeg a ház, érzed? Nem. Látom, hogy jó, hogy remegett. Hát ez a... Nem tudom ki a kezem. Várja, mindjárt válik.